hogy milyen lesz ez a szám. Az elején hallják, ezért itt is, hogy milyen lágy. Igen, ez lágy lesz az elején, de a végén be fog vadulni. De minden oké. A lényeg, térjünk a lényegre. A lényeg az az, hogy ez egy romantikus szám, és ez a nőknek való, de főleg akkor, amikor éppen sétálnak mondjuk, vagy ilyesmi, akkor hallgathatják. Csak lesz benne vadrész, meg ilyesmi, de az eleje finom lágy lesz, és akkor ne vesztegessük az időt, kezdődjék is. Kérlek, megtaláltalak a hold alatt. Kérlek, gyere hozzám feleségül. Kérlek, annyira szeretlek, nagyon szép vagy, a hajadat napfonta, a szemed, mint egy csillogó tó. A tested, a szép, kecses tested, az pedig úgy néz ki, mint a napsugarak és a holdfény. Mindennél szebb vagy, mert te vagy a legszebb, nálad nincs szebb. De tényleg nálad nincs szebb, hozzám jössz-e feleségül? Vagy ha nem jössz, akkor legalább csak sétáljunk egyet. De hát sétáljunk egyet. Legyél a feleségem! Kérlek, legyél a feleségem! Legyél a feleségem, kérlek! Hajadat napfonta, a lábaid olyanok, mintha egy gyönyörű szép tó lenne, azaz belül a szemed olyan, mintha egy kis tó, és ott egy ház, amiben laknánk, egy nagy szép ház, a tó mellett, az erdőben, vagy a városba, vagy egy szép tisztáson, egy szép rákerten, egy gyönyörű szép házba laknánk. Milyen jó lenne, ugye? De ez lehet, hogy valamikor meg is fog történni. Lehet, hogy ez meg fog történni, de a szép lelkedet úgy átölelni, hogy soha nem engedném el a lelked. De kérlek!
kutyák, macskák.